egy-két multicég ki lesz zárva, de azért sokan mások meg fogják találni ezt a lehetőséget. Tehát nem zárod ki az extend piacot, hogyha olyan paraméterekkel rendelkeznek cégek. És egyébként hogy látod a hazai papírok értékeltségét? Mert azt mondtad, hogy egy 10-es pépere az már érdekes. Most, ha összességében megnézzük a hazai tőzsdét, az még most ugye a hazai tőzsdén a 4IG, a Gloster, a Delta, tehát vannak technológiai papírok, és ugye mi mindig mindkettőt nézzük az értékeltséget, meg nézzük azt, hogy mennyire értjük, hogy a jövőben hogy lesz értékteremtés. Ezeknél a papíroknál ugye inkább azt látom, hogy azt nehéz biztosan tudni, hogy 5 vagy 10 év múlva miből lesz az értékteremtés, mert hogy ők szorosabban kötődnek például az állami megrendelésekhez. Ezért, és ez minden országban így van, ez nem magyar specifikus, amikor azt látjuk, hogy valami állami megrendelésekhez kötött, vagy akár, és nem ezekre a papírokra gondolok, mondjuk Lengyelországban, hogy elkalandozzak, állami tulajdon van mögötte, az mindig, és minden befektetőnek, tehát ez nem a holdalap kezelőnek. Erről nem kell győzködnöd, ezzel szerintem hanem hogy ez tényleg, akkor mindig van egy másfajta bizonytalanság. Tehát szerintem itt van egy dolog, és akkor de ha valamit persze 1 forintért adnak, és állami szereplőtől függ, akkor nyilván nem azt akarom mondani, hogy ez nem jó befektetés, hanem ugye ezt a kettőt együtt nézi a befektető, hogy egyszerre nézi. Tehát nekünk van egy csomó állami cégünk is, csak azoknak meg olcsónak kell lenni. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Oszkó Péter vagyok, és ez itt az Oxo Coffee Break. Továbbra is a Budapest Startup Safari helyszínéről jelentkezünk, itt folytatjuk a beszélgetést, és egy 1,5 hetes csúszással kerül ez ki a csatornáinkra. A harmadik beszélgetésünkben meghívott vendégem Csillag Péter, a Humban vezetője, és Szabó Balázs, a Hold alapkezelő vezérigazgatója. Első 2 beszélgetésben alapvetően a startup ökoszisztémát, jelenlegi helyzetet, finanszírozási lehetőségeket, illetve az állami aktivitást beszéltük át, és már teljesen felcsigáztuk az embereket, hogy most majd arról beszélünk, hogy akkor a magánszféra egyáltalán érdeklődik-e ez iránt, a szektor iránt, és honnan lesz pénz. Ugye nagyon 2 távolis pólust képviseltek, mert Péter alapvetően angyalbefektetőként, angyalbefektetők gondolkodását tudja majd megvilágítani, Balázs meg az intézményi befektetők hozzáállását tudja mutatni, hogy mikor lehet egyáltalán érdekes a technológiai szféra. És téged is kérdeznélek elsőként, hogy egy ilyen helikopter közelítésben kezdjük a beszélgetést, hogy általában a technológiai szektort érdekesnek tartjátok-e, mint befektetési célpontot? Hát igen, jól mondod, hogy nagyon helikopter nézetből lehet ezt először is venni. Egyébként sziasztok, meg köszöntöm a nézőket és a hallgatókat is egyaránt, mert hogy az a befektető, aki intézményi befektető, az választ kötvények közül, ingatlanok közül, mindenféle részvények közül, ami mindenféle iparágban van, tehát egy csomó minden óriás eszközosztály közül, és akkor ebből ez egy nagyon szűk szegmens, hogy akkor mondjuk tőzsdén vagy akár tőzsdén kívül technológiai részvények. Az egyértelmű, hogy technológiai papírok, akár a tőzsdén, akár mint private equity vagy venture capital befektetések, az szerintem most egy szexi fogalom, tehát az nem kérdés, hogy... Igen, elég csak az Nvidia-nak a száguldását felidézni. Igen, tehát ilyen szempontból biztosan nem hátrányos megkülönböztetéssel bír ez a szektor. Másik oldalról azért van egy olyan dolog, hogy ez a szektor mindig kockázatos, mert a befektetőknek nehéz megérteni azt, hogy ez a piac ugye nagyon gyorsan változik, sokkal kevésbé lehet arra építeni, mondjuk mint egy energia vagy egy bankszektorban, ha megszoktuk, hogy működik, 10-15 éve is volt valamennyi profitja ennek a szektornak, bízunk benne, hogy 15 év múlva is lesz, ha csak a technológia nem rombolja le. Ezzel szemben, ha ráfókuszálunk egy technológiai cégre, akkor az lehet, hogy óriás növekedés lesz, de az is lehet, hogy nincs igazából igény erre az adott fejlesztésre, és akkor nem lesz profit. Tehát azt akarom mondani, hogy az intézményi befektetőknek is szerintem kell lennie egy ilyen különleges szegmensének, vagy valami különleges érdeklődésnek a technológia iránt, hogy valaki ezzel igazán szeressen foglalkozni. És ti foglalkoztok ilyennel egyébként? Mi foglalkozunk ilyennel, de pont azok miatt, amit elmondtam, viszonylag a technológiai papírok, most mi tőzsdén fektetünk be, tehát a holdalapkezelő az tőzsdei befektetésekkel foglalkozik, csak egy szűk szegmensét tudjuk azt mondani, hogy ide bemerünk fektetni. Tehát mondok pár példát, ami szerintem hátrány. Az egyik hátrány, amikor egy olyan cégről van szó, akinek a megrendelései, a vevői, azok általában állami cégekhez kötődnek. És van ilyen Lengyelországban, Magyarországon, Törökországban, tehát vannak ilyen cégek. Ugye itt mindig egy faktor, egy kockázati faktor, független attól, hogy éppen mit gondolunk az adott államról, hogy mi van, ha azok a megrendelések kiesnek, mi van, hogyha ilyen szempontból másképp alakul a világ. Tehát szerintem sokkal jobb az, amikor valami világbeli vagy valami magánpiacra tud lőni az a technológiai cég,
Mert akkor azt gondoljuk, minden kockázatők is ugyanezt mondaná. Tehát, hogy ebben akkor a tőzsdei befektetők nagyon hasonlóak. Tudok példát is mondani, hogy mondjuk Törökországban van tőzsdei befektetésünk, úgy hívják a céget, hogy Logo. Úgy kell elképzelni, mint mondjuk egy SAP-nak a versenytársát, csak az SAP az nagy multikra lő, ez meg mondjuk ilyen kis középvállalkozásokra mondjuk Törökországban. De mivel valamennyire értjük, hogy körülbelül mit csinál, valamennyire látjuk, hogy ez a török magánpiacon próbál versenyezni, van neki ugye egy árazottsága, értékelése, van egy múltja, most azt látjuk, hogy mondjuk 10-szeres szorzón forog, tehát price per earnings az 10, tehát 10 évnyi profitot kell kifizetni ezért a vállalatért, mondjuk azt gondoljuk, hogy ide bemerünk fektetni. De van egy csomó másik a régióban, akiben meg nem teljesen értjük, hogy neki miből jön a jövőben az értékteremtés, akkor ott nem merünk vállalni kockázatot. Tehát, és akkor nem akarok hosszan beszélni, mondok még egy példát, mondjuk a Lengyelországban vannak a tőzsdei játékgyártóvállalatok, ezek már nem kicsit cégek, tehát a CD Projekt az a legnagyobb cég volt egykor a lengyel részvényindexen belül, tehát tudnak technológiai cégek egész nagyra nőni, de ugye itt meg az látszik, hogy ott meg azt kell kitalálni, hogy tud-e mindig 3-4 évente egy szuper jó játékkal kijönni, ugye hát volt is benne nagy esés a papírban, amikor kiderült, hogy valószínűleg nem tud. Ugye ezt nagyon nehéz megbecsülni, mindenki gondoljon egy bankra vagy egy energiarészvényre, ott sokkal egyszerűbb a jövőről gondolkodni, mint mondjuk egy ilyen cégről. Például ezt is mi elkerültük, nem voltunk benne a nagy emelkedésbe, de cserébe a nagy esésbe sem utána. Ugye most lényegében arról beszéltünk, hogy az intézményi befektetők tudatosan diversifikálnak. Az angyalbefektetők ezt hogy csinálják? Tehát ők szerelmesek egy szektorba, és akkor minden pénzüket odapakolják, vagy te is azt látod, hogy azért mindenki kicsit óvatos, és valamennyi pénzt a technológiai startupokba rak, de azért nem mindent. Ugye angyalbefektetőnek, mint tőzsdei befektetőnek is lehet lenni érzelmi alapon és amatőr módon, meg lehet úgy, hogy az ember megpróbál tanulni és valami ilyen szakmai sztenderdeket figyelembe venni. Mi is így működünk, én legalábbis így, illetve hát nálunk a Magyar Üzleti Angyal Szervezetnél, vagy Szövetségnél, a Humbannál is arra igyekszünk mindenkit ösztönözni, hogy diversifikáljon, tehát több helyre, több szektorba, több csapatba fektessen. Illetve hát nálunk ugye eleve az van még a tagjaink jelentős része magánszemély, néhány korai fázisra fókuszáló alap, és a magánszemélyeknek is mindig azt mondjuk, hogy egyébként a saját befektetéseiknek egy általuk a kockázatviselési hajlandóságuk, képességüknek megfelelő részét, mondjuk 5-10 vagy maximum 20%-át rakják ilyen kockázatos startup befektetésekbe, és ezt a 20%-ot is szét kell elég jól szórni minél több szektorban, akár érettségi fázisban. Úgyhogy nálunk is abszolút van, és van értelme a diversifikációnak. Startupoknál ugye van egy olyan probléma, hogy nem úgy, mint a tőzsdén, egy cégnél nincsenek számok. Tehát, hogy a tőzsdén tudsz egy cégnek a price per earning-ével, vagy akármilyen más mutató számaival kalkulálni. Egy startupnak nincsenek önmagában számai, különösen egy korai fázisú cégnek. Alapítói vannak, van egy termék, vagy termékelképzelés. Megelőször a kérdésemet, mert ezt akarom kérdezni, hogy itt hallottunk egy alapvető szelekciós metódust. Hogy szelektáltok? Igen, és ugye itt nálunk a szelekció alapvető, tehát van azért pár tényező, de a legfontosabb ugye az alapítók hitelessége, képessége, mi az, amit belelátunk, hogy ők meddig tudják elvinni ezt a sztorit. Viszont, hogyha sok startupba fektet be egy angyalbefektető, és a sok az itt azért 10 fölötti, de inkább 20 környéki vagy a fölötti szám, akkor viszont ott is elkezd működni már a statisztika. Tehát ott is már lehet azzal kalkulálni, hogy a startupoknak mekkora része fog elbukni, mekkora része lesz sikeres, mekkora részének lesz viszonylag magas returnje, ami a teljes portfólió teljesítményét azért ki tudja sítani. Neked van egy ilyen ökölszabályod, hogy mekkora portfólió kell ahhoz, hogy az ember ne legyen kitéve egy csapat aktuális teljesítményének? Ökölszabály, nem tudom mennyire igaz, ugye a viszonylag jó statisztikák vannak az amerikai piacról, mert ott az Angel Listnek, meg egy csomó ilyen nagy befektetési platformnak a statisztikái azok elérhetőek, és abból lehet kalkulálni, és ott azért az jön ki, hogy a 20 környék és a fölötti befektetésnél simul ki egész jól, tehát ott csökken a kockázata annak, hogy egy-egy nagy bukó elviszi az egész befektető, vagy az összes befektetésnek a profitját. Én azt mondanám, hogy 10 alatt nem érdemes gondolkodni a magyar piacon is. A magyar piac azért alapvetően egy konzervatívabb piac. Tehát itt szerintem annyira ilyen moonshot jellegű befektetésekbe
nem mondom, hogy nincsenek, de talán kevesebben és kevesebb pénzt fektetnek be. Itt egy kicsit konzervatívabbak a befektetők, én magam is. Tehát én úgy gondolom, hogy lehet nálunk egy kicsit alacsonyabb ez a szám, de 10 alatt semmiképp, és én is úgy gondolom, hogy azért inkább 20 fölött működik ez a modell. Mekkora ez a befektetési tömeg, ami megjelenik így a Humban kereteink belül? Tehát, hogy mondjuk a tavalyi évi kihelyezést, ezt tudod úgy nagyságrendileg mondani, hogy mennyi pénz vándorol startupokba? Valamennyi, a pénzről is tudunk valamit mondani, de az talán egy kicsit bizalmasabb információ, ugye ezek magánszemélyeknek a magánbefektetése. Nem is személyenként kérdeztem. Tehát... Én azt mondanám, hogy így... Nem csak, hogy elhangzott, hogy mondjuk a High Ventures ugye elindult 2017-ben is egy 50 milliárdos alapnak a kihelyezéseit intézte egészen mostanáig. Tavaly ezek a befektetési periódusok véget értek, tehát ez az 50 milliárdos befektetési tömeg, ez most nincs a piacon. És erről ment a beszélgetés az elmúlt 2 alkalommal, hogy na ezt most ki fogja helyettesíteni. Én azt mondanám, hogy a Humban, és akkor itt megint csak a Humban, az egy szervezet, maga nem fektet be, hanem a tagjai döntenek úgy, hogy befektetnek. Ezért is nehéz megmondani, hogy egy-egy tag a Humbanon belül fektet be, vagy azon kívül fektet be. Most, hogyha arról beszélünk, hogy a Humban tagok olyan befektetései, startupok, amiket a Humban eseményeken keresztül ismertek meg, azt mondanám, hogy egy olyan évi 20 körüli befektetés történik, és ezek a befektetések azért jellemzően szumma, tehát szinte sosincs olyan, hogy egy angyal fektet be egy cégbe, hanem több angyal szindikálja ezeket a befektetéseket, és azt mondanám, hogy jellemzően azért ez egy ilyen 100-150 ezer euró közti átlagos méretben fektetnek be a korai fázisban a csapatokban. És ebből volt kb. 20? És ebből kb. 20 lehet egy évben. Világos. Ez még azért nem fogja helyettesíteni a kieső állami 50 milliárdot. Nem. Amit így gondolhatunk soknak, de közben, hogyha picit visszatérjünk a nyilvános piacokra, hogy onnan most mondjon nagyságrendeket, ugye, hogyha a tavalyi ralliát megnézzük a technológiai papíroknak, és csak ezt a fantasztikus hetesnek hívjuk, ezt a Miraculous 7. Jó lesz, Magnificent 7. Vagy Magnificent 7 megnevezést, akkor körülbelül csak a tavalyi évi kapitalizáció növekedés volt kb. 7000 milliárd dollár. Aha. Tehát, hogy ennyi pénzt szippantottak fel a piacról ez a 7 nagy technológiai papír. Tehát, hogy azt látható, hogy van pénz a piacon, ami alapvetően a technológiai szektorba vándorol, csak van egy óriási elszívó hatása a nagy óriási papíroknak. Nem tudom, ti mennyire kalandoztatok arra felé, vagy mennyire inkább a régióba keresetek papírokat. De ugye az egy fontos kérdés, hogy mennyire számít a likviditás. Tehát azon kívül, hogy beszéltél értékelésről, beszéltél arról, hogy megnézitek a papírnak a mögötte lévő cégnek a megrendelés állományát, megnézik a papír értékelését, az ennyire fontos, hogy a papír az 24 órán belül eladható legyen, hogyha ti befektetőként megjelentek. Én ezt direkt nem említettem a felvezetőmben, mert szerintem ez kicsit ilyen elbártótalanító tud lenni azoknak, akik esetleg arra gondolnak, hogy van egy technológiai vállalkozásuk és a tőzsdére menjenek, de valóban sok piac szereplőnek ez nagyon fontos. Általában a nagyobb multinacionális cégnél megvannak ezek a szabályok, hogy azt elmúlt 180 napi forgalom legyen ennyi meg annyi, mert hogyha ugye az ügyfelünk esetleg kiveszi mondjuk egy adott befektetési alapból a pénzt, akkor ugye fel kell tudni számolni a befektetést, és akkor ha az teli van illikvid részvényekkel, akkor bizony bajba kerülünk. De közben azt gondolom, hogy ez tényleg egy akkora világ, és most nem is kell a nem tudom, több ezer milliárd dolláros amerikai részvénykapitalizáció emelkedésekre gondolni, tehát mondjuk Magyarországon is a hazai háztartások befektetési egy állománya az van mondjuk 8-9 ezer milliárd forint. Akkor oké, ezeknek nagyon nagy része egyébként kötvény alap típusú, tehát ugye ők azért vannak ott, hogy biztosan megkapják azt a mondjuk most nem tudom 6-7%-os biztos hozamot, tehát nem arról beszélek, hogy ők mind keresik a technológiai cégek helyét a portfólióban, de ugye, ha így makróból indulunk le, akkor azért van néhány ezer milliárd még mindig részvényben, és akkor abban nyilván van egy csomó globális részvény, de vannak magyar részvények, vannak kis magyar részvények, úgyhogy ide eljutunk, a végén már nagyon kevés egyébként a kis magyar részvény. De mégis én azt akarom mondani, hogy például a Hold alapkezelő az úgy működik, hogy fundamentálisan mindig keresi a történeteket. Tehát ha nekünk lenne egy olyan, most mondtam az előbb egy példát Törökországból, az egy 250 millió dolláros kapitalizációjú cég. Tehát ugye az azt jelenti, hogy mondjuk legyen, nem tudom, akkor 100 milliárd forint. És akkor az persze nagy cég, most ha azt nézzük, hogy egy technológiai startup honnan indul, de hogy mondjuk legyen akár ennek a fele, mi képesek lennénk, ha azt gondoljuk, hogy jó befektetés, és ugye mi kell lesz jó befektetés, tényleg, amit mondtál, ugye a tőzsdei cégnek sokkal kevésbé fontos az alapítónak a története, mert ugye már van track record, lehet ellenőrizni, mi történt az elmúlt 1-2-5 évben. De ugye
de amikor valaki tőzsdére jön, akkor még ugye nincs meg ez a történet általában, mint más tőzsdei cégeknél, amit lehet ellenőrizni. Ott szintén fontos egyébként az alapító személy, a hitelessége. Fontos az, hogy elhiggyük, hogy ő egyébként korrektül fog bánni a többi kisbefektetővel, miközben csinálja a cégét. Elhiggyük, hogy ez a történet, vagy igazából értsük, amit mond, ugye ez még egy bonyolult dolog, hogy sokszor valaki ugye szereti a saját piacát, de nem tudja érthetően átadni. Ugye kell az persze, itt az nem nekünk szól, mint befektetők, hanem magának, hogy ugye vállalja azt az adminisztratív terhet, ami a tőzsdére lépéssel jár. Ugye nagyon átláthatónak kell akkor, negyed évente el kell magyarázni a befektetőknek, hogy mi történt, meg kell felelni szabályoknak. Nyilván ez egy teljesen másik világ, de azt akarom mondani, hogy viszont itt van egy óriási világ, ami akkor kinyílhat, hogyha valaki ezeket a terheket, meg ezt a dolgot tudja vállalni. És például a Hold alapkezelő, de más alapkezelők is azért vesznek ilyen kisebb papírokat is. Pont azért, mert a kisebb papíroknál... Tessék? Hogy így ilyen rögtön provokatívan visszakérdezek, hogy extent piacon fektettetek már be egyébként részvénybe? Szerintem mostanában nincs ilyen magyar befektetésünk, hogy mondok valamit, mondjuk amikor a Graphisoft Park meg a szoftvercég még nem vált szét, meg utána, amikor szétváltak, tehát mi mondjuk voltunk nagy befektetők a Graphisoft szoftverbe, az már mondjuk, nem tudom, 2006, tehát nem ma volt. Most Magyarországon pont nincs ilyen nagyobb olyan befektetésünk, ami technológiával foglalkozna, de ahogy mondtam, van Törökországban, volt olyan alapkezelő, akinek van vagy volt Lengyelországban régebben, tehát hogy egyébként más piacokon mi szoktunk, tehát mondjuk én személyesen fektettem be, a Norvégiában nem pont így hívják, de a norvég extent piacon, amikor olyan céget akartam venni, aminek csak néhány száz, vagy mondjuk volt, hogy csak $100 millió volt a kapitalizáció, tehát méretben kicsi volt, és akkor az a norvég extent piacon, mondjuk egy hajós cég volt, tehát tök másról szól, csak azt akarom mondani, hogy a likviditás azért sok intézmény persze mindig elmondja, hogy nem lehet kicsit, mert likviditás, ennél egy fokkal bonyolultabb a dolog, és mivel ez a világ óriási, tehát ugye itt nem 50 milliárd forintok vannak, hanem 1000 milliárd forintok, ezért ha valakiről elhiszik a befektetők, hogy jók, akkor meg fogják találni a módját, és egy-két multicég ki lesz zárva, de azért sokan mások meg fogják találni ezt a lehetőséget. Tehát nem zárod ki az extent piacot, hogyha olyan paraméterekkel rendelkeznek cégek. És egyébként hogy látod a hazai papírok értékeltségét? Mert azt mondtad, hogy egy 10-es pépere az már érdekes. Most, ha összességében megnézzük a hazai tőzsdét, az még most ugye a hazai tőzsdén a 4IG, a Gloster, a Delta, tehát vannak technológiai papírok, és ugye mi mindig mindkettőt nézzük az értékeltséget, meg nézzük azt, hogy mennyire értjük, hogy a jövőben hogy lesz értékteremtés. Ezeknél a papíroknál ugye inkább azt látom, hogy azt nehéz biztosan tudni, hogy 5 vagy 10 év múlva miből lesz az értékteremtés, mert hogy ők szorosabban kötődnek például az állami megrendelésekhez. Ezért, és ez minden országban így van, ez nem magyar specifikus, amikor azt látjuk, hogy valami állami megrendelésekhez kötött, vagy akár, és nem ezekre a papírokra gondolok, mondjuk Lengyelországban, hogy elkalandozzak, állami tulajdon van mögötte, az mindig, és minden befektetőnek, tehát ez nem a Hold alapkezelőnek. Erről nem kell győzködnöd, ezzel szerintem hanem hogy ez tényleg, akkor mindig van egy másfajta bizonytalanság. Tehát szerintem itt van egy dolog, és akkor de ha valamit persze 1 forintért adnak, és állami szereplőtől függ, akkor nyilván nem azt akarom mondani, hogy ez nem jó befektetés, hanem ugye ezt a kettőt együtt nézi a befektető, hogy egyszerre nézi. Tehát nekünk van egy csomó állami cégünk is, csak azoknak meg olcsónak kell lenni. Most mondok egy példát, nagy cég, van a PKN nevű, az a lengyel MOL-nak számít, az a nagy energiacég Lengyelországban, az egy nagyon-nagyon rossz cég, tehát hogy nagyon rosszul van menedzselve. De ha azt gondoljuk, hogy elég olcsó, akkor ahhoz képest, hogy mennyire rossz, olcsóbb annál, mint amennyire rossz, akkor lehet belőle, és tartunk is belőle. Tehát, hogy valahogy szerintem... De ne erre biztassuk a hazai technológiai nem erre biztatjuk természetesen, csak hogy egy példát mondjak. Én azt gondolom, hogy egy kis céget, ha ilyen értelemben nagyon rossz, akkor annak valójában nem lesz érdemi kereslete a tőzsdén. Tehát nyilván ott más elvárások vannak, mint a lengyel MOL, ami ugye egy 100-szor akkora, 1000-szer akkora cég, összesen hasonlítható, csak azt kell látni, azért hozom ezeket az összehasonlításokat, mert a mi világunkban, a befektetők fejébe ezeket bizony összehasonlítja. Világos, hogy kicsit zárjuk az oldót. Péter, tőled azt kérdezni, hogy te ugye beszállsz abban a fázisban, amikor nyilván még intézményi gondolkodás fel sem merül. De van-e előre terv, tehát van-e arra vonatkozóan terv, hogy kik lesznek majd a következő befektetők, és abba belefér-e az, hogy akár egy hazai extent piacot megcélozni, vagy később ilyen típusú forrásbevonási lehetőséget megcélozni? Persze, tehát ugye a befektetési döntésnek az egy fontos szempontja, hogy milyen exit lehetőséget látunk már a nagyon elején egy cégben. És akkor itt ugye az egyik ilyen kizáró ok, ez mennyire függ az állami piactól, mennyire csak államtól tud bevételt szerezni, de tipikusan egy ilyen kizáró ok szokott lenni, hogy mennyire csak a magyar piacon, meg mennyire a külföldi piacon működik. Ugye
csak a magyar piacra lövő, csak ott működő, valami speciális magyar sajátosságot kihasználó cég. Az növekedési korlát nyilván. Az egy növekedési korlát, tökre lehet. Egyébként angyalként ez lehet egy jó befektetési célpont, mert hogyha egy jó cash generátor cég a magyar piacon, egy jó profitrátával, és ugye szoktunk, és én ezt el is szoktam mondani az összes alapítónak, hogy nem kell mindenkinek klasszikusan jól skálázódó startupnak lennie. Egy jó KKV-nak lenni, és jó pár évig a piacon lenni, és jó profitot csinálni, az pont ugyanannyi pénzt tud csinálni, és nem tudom, valaki csinál egy 1 milliárdos éves forgalmú céget, egy nagyon jó 40%-os profitrátával 10 éven át, az pont ugyanúgy megkeresi a 10 millió dollárját, mint hogyha, nem tudom, csinálna egy exitet, jó sok kockázati tőkét egymásra pakolva, kifizetné a kockázati tőkéseknek a hozamelvárását, és egyébként a maradék pénzből ő megkap 10 millió dollárt. Ugye Magyarországon azért a 100 millió dollár alatti exitek a jellemzőek mostanában. Ugyanarról a nagyságrendről beszélünk. És nem mondom, hogy az egyik könnyebb, vagy nehezebb, tehát hogy mi a kettő között, de hogy ugyanannyi időtávon, ugyanannyi pénzt kvázi meg lehet csinálni, még annyi extrát, hogy a KKV akár ezt korábban el tudja kezdeni, ezt a cash generálást, és azért, amikor otthon anya megkérdezi, hogy mikor lesz nagyobb autó, meg új csempe a fürdőszobában, akkor... tudom, miről beszélsz. Akkor korábban lehet erre válaszolni, hogyha egy jól profitábilisan működő KKV-ban üldögél az ember, és nem egy startupba, ami ugye egész a végéig, tehát egész az exitig a 0 és az 1 között billeg. Van itt egy érdekes fejleménye a hazai piacnak, amivel így már mindkettőtöket bevonzanám, hogy ugyanazt a kérdést járjuk körbe mindkét oldalról. Ugye megjelentek most elsősorban az extern piacon azok a típusú befektetési holdingok, amik nyilvánosan jegyzett papírok, de eközben startupokba fektetnek. Tehát egyfajta ilyen áthidaló elemként szélesebb körből gyűjtik a tőkét, és ők maguk egy nagyobb portfólió építésre, nyilván mindenki 20 feletti portfóliót akar építeni, tehát megfelel annak az ökölszabálynak, amit mondtál, hogy a kockázatok akkor válnak ki egyensúlyozottá, hogyha legalább 20 vagy annál több startupba fektet. Ráadásul profi csapattal, tapasztalt alapítói körrel úgy próbálnak tőkét bevonni, hogy közben megjelennek a nyilvános piacokon és próbálnak megszólítani intézménybefektetőket. Csak röviden reklámozom saját magunkat, mi ezt megcsináltuk 2021-ben, akkor egyébként még tudtunk intézményi befektetőket is bevonzani, tehát nálunk viszonylag szép számmal megjelentek intézményi befektetők. Ugye ezt Balogh Petyáék csinálták meg most tavaly. Ők már nem tudtak intézményi befektetőt bevonzani egyébként ebben a körben, viszont viszonylag jelentős részben bevonzottak angyalbefektetőket, többek közt a ti köreitekből is sokat. Lehet-e ez egy összekötő elem, és most akkor szándékosan téged kérdezlek először, ami olyan típusú tőkét tud megszólítani, ami önmagában még nem meri vállalni az egyes startup befektetések kockázatait, nem is tud egyedül akkora tőkéből 20 startupba befektetni, nem tudja ezt a kiegyensúlyozottságot megoldani, de a saját portfólióján belül ebben az irányban is tud diversifikálni, és ezáltal tőkét helyezni ki a technológiai szektor. Egyébként nyilván magas kockázatú, de nagy növekedési potenciál irányába. Gátlástalanul át fogom fogalmazni a kérdésedet. Tehát hogy nálam a kérdés sokkal inkább az, hogy kell-e és lehet-e porlasztani a befektetések kockázatát úgy, a kockázatát és a befektetési ticket size-ot úgy, hogy egy szélesebb körben tudjunk befektetőket megszólítani. Ugye miért fontos ez? Minél mondjuk egy 1 millió dolláros befektetési kört, minél többen raknak össze, akkor egy-egy befektetőre annál kisebb kockázat és annál kisebb befektetett összeg esik. És minél kisebb ez az összeg, ráadásul annál a társadalomnak annál szélesebb rétegét lehet megszólítani, hogy egyébként akinek nem tudom 100 millió forint megtakarítása van, és annak a 10%-át akarja startupokba fektetni, vagy 1 milliárd forint megtakarítása van, és annak a 10%-át, ugye más ticket size-okkal tudnak ők befektetni. Le tudunk menni viszonylag alacsonyra. Most én azt mondanám, a Humbannál ügyvédi költségek, ugye egy-egy befektetésnek a saját költsége, macerája miatt, én azt mondanám, hogy azért ilyen 5-10 ezer, de inkább 10 000 dollár, euró nagyságrend, amivel egy-egy angyal egy-egy körbe beszokott szállni. Bocsánat. Szerintem tovább kell porlasztani. Egyrészt amiatt, hogy könnyebben lehessen befektetési döntéseket hozni,
és a kockázat csökkenjen, másrészt meg, hogy szélesebb körből tudjunk befektetőket bevonni. Azt, hogy hogyan tudjuk ezt porlasztani, annak sokfajta megoldása van. Az egyik lehet a tőzsde, és akkor ilyen tőzsdei alapokon, vagy ilyesmiken keresztül. Lehet a crowdfunding, ugye van erre is Magyarországon már kezdeményezés, illetve ezt az EU most már elég jól szabályozza. Néha talán egy kicsit túl jól, vagy túl szigorúan, tehát hogy ebben szerintem lenne még tere a szabadságnak. És van egyébként sokfajta megoldás, mindenféle alapok egyébként lehetnek olyanok, akik elég transzparensen arra gyűjtenek pénzt, akár kisbefektetői pénzeket, hogy aztán azokat összegyűjtsék és startupokba fektessék, ott már viszont akár lehet mondjuk nagyobb 100 000 eurós nagyságrendű tikitekkel befektetve több startupba. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy erre abszolút szükség van, és akár a tőzsdéről, akár más. És ez segíthet abban, hogy esetleg a viszonylag szűken ebbe a szektorba csatornázott magán így van, és befektetői körben magántőke az kicsit növekedjen. Ez lehet volumen. Igen, mert az állami befektető az most megtette azt a szívességet, hogy visszavonult, és oda felkínálta a helyet, hogy igen, és egy nagyságrendel kisebb ugye a mostani Startup Factory is, tehát hogy valamennyi állami pénz azért jött ebbe a korai fázisba, de én bőven úgy gondolom, hogy itt még föl lehetne. Tehát ezt az 50-100 milliárdos nagyságrendet, és ez ráadásul, hogy újra termelődő legyen, hogy legyen likviditás mögötte, tehát lehessen akár eladni és venni ezeket a befektetési jegyeket, amik ott vannak egy ilyen tőkegyűjtés mögött. Szerintem erre abszolút lenne igény a magyar piacon. Nem hiszem, hogy a Voldot ezt rá akarnánk beszélni a crowdfunding kampányokban való részvételre, de kérdés, hogy ti egyébként nagyon alapos és konzervatív befektetőként mikor éreznétek étvágyat ilyen típusú befektetésekre? Tehát mit kell tudnia produkálni a szektornak ahhoz, hogy akár egy tőzsdei instrumentumon keresztül számotokra ez bármilyen módon érdekes legyen? Pedig azt hittem, én explicitén tesszük a kérdést, hogy a Hold miért nem fektet, vagy fektet az Oxo Holdingsba, és akkor ez úgy sokkal sarkosabb. Azt majd külön megbeszéljük. De hogy igazából akkor általános köntösbe bújtatva a választ, tehát az ötlet meg a logika, amit a Péter is, mindkét Péter elmondott, az végül is nyilván helyes, tehát hogy segít a befektetőknek. Ami a mi szempontunkból egy kicsit felvet kérdéseket, az, hogy például, ugye mi azt gondoljuk magunkról, hogy mi vagyunk az alapkezelők, akik a konkrét vállalkozást azt próbálják értékelni, és igazából elég nagy az univerzum. És akkor jön valaki olyan, aki ugye összegyűjtötte egy csapat startupot, vagy egy csapat középvállalatot, ugye akkor már olyan, hogy akkor már van egy másik alapkezelő is, tehát egy kicsit már kiadtuk a feladatot, meg amit mi csinálunk, amiben mi reméljük, hogy jók vagyunk, meg bizonyos, hogy mondjam, ugye ez egy óriás univerzum a piac, bizonyos szegletekben próbálunk jók lenni, vagy elhiszünk magunkról jók vagyunk, és akkor van egy olyan szeglet, hogy annyira nem vagyunk jók, de odaadjuk egy másik alapkezelőnek, akiben reméljük, hogy megbízunk, hogy hát akkor ő jó. Az is egy iparág, az is egy szektor, tehát igazából csak annak az üzleti teljesítményét kell értékelnetek. Hogy... Igen, de mégis ott akkor van egy köztes szereplő, ha úgy nézzük, és mi például, most mondok egy tök másik példát, de nekünk tényleg nagyon távol lesz, de nekünk mégis egy kicsit ugyanolyan. Szerintem Koreában, Dél-Koreában rengeteg elképesztően olcsó részvény van. Ez azért van így, mert ott nagyon inkorrektül bánnak a kisbefektetőkkel, és egy csomó vállalat egy csomó pénzt termel, amit aztán nem ad oda, nem lesz soha belőle osztalék, stb. És akinek megvan a helyi tudása, megért hozzá, és itt jön be a párhuzam, az azt mondhatja, hogy hát kedves Hold alapkezelő, vagy bármilyen másik intézmény, mi vagyunk itt Dél-Koreában, egyébként tök jó lehetőségek vannak, adjátok ide a pénzeteket, mi megkeressük nektek ezeket. És ez is egy vállalható modell, tehát mehetnénk Dél-Koreába is, és csinálhatnánk. Szerintem tényleg nagyon sok jó befektetés van Dél-Koreában, és sajnos nem tudom elmondani, hogy ki a becsületes üzletember Dél-Koreában, meg ki nem, de biztos van, aki meg tudja. Mi például stratégiailag úgy döntöttünk eddig, hogy ezekbe a típusú befektetékben nem megyünk bele, van még egy köztes szereplő, őt kell valóban felmérni, az se olyan könnyű. Tehát úgy gondoltuk, hogy megmaradunk abban a szegmensben, amiben mi már tudtunk bizonyítani múltban, ami nagyobb cégek, ahol konkrétan közvetlenül tudtunk ugye találkozni a cégekkel. Ez nem azt jelenti, hogy ez a logika, amit leírtok, az rossz lenne, vagy ne segítene valakinek. Mi egy olyan szereplő vagyunk, aki ebbe a logikába eddig nem vágtunk bele. A másik meg, hogy csak hogy mondjak egy példát, ugye mondtad a 21-es évet, hogy mi például 21-ben azt mondtuk, hogy nem akarunk egyszerűen technológiai cégbe fektetni. Akkora mánia volt akkor a piacon, hogy nem értjük eléggé az árazásokat, nagyon nagy mánia van, ott inkább nem nyújtunk semmihez. Talán a Zoomot sortoltuk, de hogy az is a másik irányba ment, és nem vettük, hanem eladtuk. Tehát akkoriban én azt mondom, csak hogy valami ilyesmi a mi nézőpontunk általában, és
és egyszerűen a tőzsdei cégnek akkora a saját univerzumuk, hogy ebbe a kicsi részbe sokszor úgy nem olyan kényelmes nekik lemenni, de nem gondolom egyébként, hogy ne lenne az a logika, az a sztori, stb., ami egyébként ne lehetne esetenként vonzó. Tehát itt is azt akarom mondani, hogy kategorikusan örökké ki van zárva, de nem könnyű ott megtörni ezt a gondolkodást. Ebbe kicsit kapaszkodni, bár nem akarok elmerülni a részletekbe, de hogy ilyen típusú cégeket miért nem úgy értékeltek, mint bármilyen más céget? Ott se az egyes ügyfeleket kezditek el értékelni, hanem a cég összes teljesítményét, az utóbbi hány évben mennyit nyereséget termelt, fizetette valaha osztalékot, ehhez képest milyen értékelésen van a papír, stb. Tehát miért kerül hátrányba azáltal egy ilyen típusú technológiai holding, hogy egyébként holdingként működik, miközben lehet, hogy egy nem tudom, energetikai holdingot meg nem úgy értékelnétek, hogy ők a ti üzletágatokban dolgoznak. Hát most tudok még érveket mondani. Ugye van nyilván egy költségstruktúrája annak az alapkezelőnek, aki ezt kezeli, ugye ott van még egy beékelődő elem talán, és van olyan, nem rátok feltétlenül gondolok, mert ez is változni szokott, tehát hogyha veszek ilyen értelemben most mondok egy nagyon pozitív példát, tehát a Warren Buffettnek a Berkshire, ugye az arra senki nem azt gondolja, hogy aki vesz olyat, mi egyébként olyat se veszünk pont ugyanezért, de hogy hát nem mondhatja, hogy aki Warren Buffettnek szervezte ki azt, hogy mibe fektet, annak azért annyira feltétlenül nem kell bizalmi kérdést csinálni belőle, mert van 60 éves track record, mindenki elhiszi, hogy Warren Buffett az becsetesen fog befektetni. Tehát azt gondolom, hogy nyilvánvalóan vannak erre jó példák a világban, de hogy mégis ez valami más stílus, amiben mi nem mentünk el, és meg lehet kapargatni, és jogosak a felvetéseit, hogy miért nem. Most mondta egy fontos dolgot, amire majd reagálnék, csak mondj végig. Mert hogy ha jól értem, akkor nálatok egy óvatosságot az okoz, hogyha ti egy alapszerű dologba tudtok befektetni, amiből kint van az alapkezelő. Igen. De a tőzsdei struktúra az úgy néz ki, hogy az lényegében a saját maga alapkezelője, tehát egy self-managed fundként működik, tehát nem fizet kifele alapkezelési díjat, hanem lényegében saját maga kezeli a befektetéseit, és abból minden profit a holdingba marad, akkor az már értékelhető. Hát valóban igen, tehát az most mondjuk a sikerdíj kérdése például elég fontos, tehát hogyha valaki hoz egy jó ötletet, de ugye rögtön olyan a struktúra, és ugye ingatlan private equity-ből nagyon sokféle struktúra van, hogy mezzanin finanszírozás, és akkor te kapsz egy konkrét számot, hogyha jól megy, akkor te kapsz, nem tudom, évente 3 évig 7%-ot, euróban most mondtam valamit, vagy olyan, hogy gyakorlatilag equity, és akkor te mindent megkapsz, amit az alapkezelő is megkap az upside-ból, de van olyan, hogy ő kap egy sikerdíjat belőle, ami ugye téged nem illet meg, tehát nagyon sokféle konstrukció van. Ezekben nyilván, most ez nem okozok meglepetést, a legolcsóbb jó az alapkezelőnek, meg a végső intézményi befektetőnek, tehát azt keresi, ahol ugye nincs siker. Hát ugye a Warren Buffett féle Berkshire ugye egy ilyen típusú dolog, ahol ugye veszel egy részvényt, és akkor ugye mögötte ugye vannak másik cégek, ott ugye az merül fel, és egyébként itt, és akkor behozok még egy dimenziót, hogy ugye milyen prémium, tehát a bekerülési értékhez képest milyen prémiumon tudjuk megvenni. Tehát, hogy vagyok én egy köztes szereplő, megvettem 5 céget 5 forintért, de már nekem 7 ér hozzák, akkor ugye lehet, hogy az, ugye nekem azt gondolhatom, hogy ez egy kicsit akkor kevésbé vonzó, hogy még szofisztikáljam ilyen példákkal. De azt akarom mondani, hogy ez sem feltétlenül baj, mindig egyedi a sztori, mindig meg kell nézni, hogy milyen évben vagyunk, mit gondolunk a technológiai részvényekről, milyen cég hozta, mekkorák ezek a diszkontok, prémiumok, mekkorák a alapkezelői díjak, sikerdíjak, ha van ilyen. Tehát azt gondolom, hogy nagyon összetett a történet, és van egy ilyen nem racionális, vagy nem fundamentális, hogy azért szerintem például az olyan típusú alapkezelők, mi óckodunk általában például a technológiától, mert azt mondjuk, hogy ez nagyon nehéz, nagyon gyorsan változik. Tehát ha nem látunk benne valami iszonyatosan durva extremitást, akkor inkább elkerüljük, mert azt mondjuk, hogy van az univerzumnak egy olyan szeglet, amit már jól ismerünk, van track recordunk, jól csináltuk. A technológia fúha, sőt inkább még arról is szoktunk beszélgetni, hogy az is néz, hogy ma már nem lehetne elkerülni a technológiát. Tehát, hogy az energia meg a bank még olyan tényleg, hogy ezek ilyen jó, hagyományos, unalmas szektorok, van bennük ciklikusság, van bennük mean reversion, tehát ha van egy ciklikus lefelé, lesz felfelé, de sokszor már ezeket a célket is ugye megreformálja a technológiát, tehát nem tehetjük meg nyilvánvalóan mi sem azt, hogy ne olvasnánk sokat a technológiáról, meg ne foglalkoznánk vele, de mégis amikor egy konkrét technológiai cégről van szó, akkor nagyon nehéz az, hogy mit is vettünk pontosan, mitől is függ ez a siker. És egy ekkora univerzumban egy ilyen kicsi ráfókuszál. Tehát nyilván a Péter, aki csinált egy ilyen céget, és aztán ennek a szakértője, ő teljesen más szemmel tudja ezt megnézni. Tehát mi hozzá, vagy az ilyen típusú befektetők. Jó, ezt majd elmondtam. Erről vitatkozhatunk. Én azt hiszem, hogy akkor a Péter nagyon szerény és őszinte, és biztos jó, amit mond, de hogy mi azt gondoljuk, hogy nekünk ez nehezebben megy. Nem, hát a Péter egyébként az adatelemző cégeket, vagy az olyan típusú cégeket, mint amilyen a Starschema volt, mert ugye ez volt az ő eredeti projektje, amiből aztán egy jó exitet csinált, azt jól meg tudja nézni,
de szerintem azt meg tudod erősíteni, hogy nem csak ilyen cégekbe fektetsz. Nem, sőt, hát ugye volt ilyen no compete-em, ami most ért véget. Nem is tudtál ilyen cégbe fektetni. Hivatalosan, meg valóban nem is fektettem, illetve mindegy, tehát ilyen engedélyt kellett rá kérni. Nem, én azért mondtam, tehát a korai fázisban tényleg annyira nagy a bizonytalanság, hogy ahhoz, hogy értelmes időn belül döntést tudjon hozni egy befektető, és mivel ugye sok befektetést kell csinálni ahhoz, hogy a portfólió méret elég nagy legyen, ott óhatatlanul is kell bizonyos részleteket figyelmen kívül kell hagyni, és tehát nem lehet nagyon mélyen elemezni. Tényleg sokkal inkább az alapítónak a nem tudom, szavahihetősége, az ő személyes minősége, és még egy-két dolog alapján, mert azért a piacot úgy nagyjából messziről megnézzük, merre felé megy ilyesmi, valamennyire kell érteni hozzá, de én úgy gondolom, hogy ez se egy olyan mély elemzős, cégenként pontos elemzés alapján döntést hozó. Tehát nem ez működik jól, hanem sokkal inkább tényleg az, hogy szélesen, tehát valamilyen racionalitás, valamilyen logika mentén egy viszonylag nagy kupacból, és akkor ezért csináljuk mi is, tehát a Humbannál mi igyekszünk egy nagyon széles pipeline-t építeni. Mi azt úgy kalkulálunk, hogy nagyjából évente Magyarországon 200 startup keletkezik valahogy egyetemi projektként, inkubátorokban valahogy. Ez egy ilyen erős satszolás. Ebből egy olyan 150 csapat megjelenik most már a Humbannál. Tehát, hogy ők valamilyen pitch eseményünkön megjelennek, adnak jelentkezést, stb. Ennek is az a lényege, hogy mi ebből tudjunk úgy szűrni, hogy akik ezek közül a legjobbnak tűnnek, akkor abból, nem tudom, alkalmanként ott 4 vagy 5, vagy a nagyobb eseményünkön, nem tudom, 20-at engedjünk pitchelni, és azok közül is mindig csak a legjobbakat, 1-2 kiválasztunk, már hogy a befektetők maguk választják, és abba fektetnek be. És persze még ebben is benne van bőven a hiba lehetősége, hogy nem jól szűrsz, és nem a megfelelő csapatokba fektetsz, és ők el fognak bukni, és el fogják bukni a pénzt, de a dolog ott kezd el működni, és amiért én úgy gondolom, hogy egyébként talán, nem tudom, tőzsdei sztoriban, vagy akármilyen más nagyobb alapkezelőnek is ez érdekes lehet, hogy egy nagy, sok százmilliárdos tőkét kezelve, annak egy viszonylag kis részét befektetve ilyen cégekbe, ott viszont el lehet érni egy elég komoly sokszorozást viszonylag rövid távon. Ugye mi azért is fektetünk korai fázisban, mert a tőzsdei cégeknél, hogyha nincs egy ilyen NVIDIA sztori, akkor azért nagyon ritka egy gyors növekedés. És a gyors növekedés... Nincs sokszorozás. Igen, én arra gondolok, hogy mondjuk évente 2-szerezni, 3-szorozni, 10-szerezni azért kevés cég szokott. Nekem van olyan cégem, ahova befektettem, nem tudom, 1 vagy 2 évvel ezelőtt, és most mondjuk 3-szoros cégértékelésen kap ezért következő körös befektetést. És ez nem is ritka. És ez nem is ritka. Tehát, nem, igen, tehát hogy ez itt van. És persze emellett ott van egy csomó cég, aki viszont betlizik, és soha egy huncut vasat nem fog visszafizetni a befektetett pénzből, de az egész portfólióra jó menedzsmenttel, és akkor itt benne van a lottó hatás, tehát hogy itt tényleg kell némi szerencsére is számítani, de valószínűleg statisztikai alapon azért lehet jól szűrni, vagy kezelni, de hogy itt én azt mondom, hogy egy nagy kockázat mellett egy ilyen többszöröző return-t remélnek a befektetők. És pont ezért én is vagyonomnak egy viszonylag kis részét tartom csak startupokba, mert tudom, hogy egyébként az is benne van, hogy nem 5-szörözni, 10-szerezni fog, akár még a teljes portfólió sem, hanem mondjuk egy negatív hozammal fogom zárni. Hogy a teljes puzzle-t kirakjuk, a ti tagságotok, tehát nem a befektetési célpontok, hanem a tagságotok az, hogy áll össze, meg hogyan tud bővülni. Tehát, hogyha valaki itt most kedvet kapott a beszélgetésbe, hogy hát végül is az ő vagyonának a nem tudom én 5%-át miért ne kezdje el startupokba pakolni. Intézményi befektetőkkel keresztül még nem tudja, mert ugye ott még nincs meg ez az azonnali étvágy, akkor hogy tud? Hát ugye, hogy tud egyáltalán kóstolókat szerezni magának? Igen, azt a döntést kell meghoznia, hogy mennyire akar egyedileg cégenként ő maga dönteni, vagy mennyire bízná rá ezt a pénzt. Ahogy te is mondtad, most már azért van, nálatok is van erre lehetőség, meg a startnál is. Tehát, hogy most már meg lehet azt oldani, hogy startupokba fektessen valaki, de ne ő hozza meg a döntést, hanem valami alapszerű struktúrán keresztül tegye ezt meg. Ha ő szeretne ebbe bevonódni, és ennek azért van egy ilyen élvezeti faktor is, hogy te nagyon korán rá, hát ez egyébként igen, tehát hobbi, egy költséges hobbi. De hogy van, amikor nagyon korán látsz csapatokat, de hogy tényleg az induláskor ott vagy, látod az első pitchüket,
ott dönthetsz, hogy befektetsz, látod az ő fejlődésüket, és ott vagy mellettük, és akár még segíthetsz is, és akik nagyon fontos, hogy az angyaloknál van lehetőség aktív kontribúcióra, tehát hogy ők mentorként, tanácsadóként, akár a networkinggel vagy az üzletfejlesztésben is segítik ezeket a csapatokat. Tehát van lehetőség segíteni, és ennek van egy ilyen, hát nem tudom, pozitív hozadéka, ami nem pénzben mérhető, hanem egyszerűen jól esik ezt a fejlődést látni ezeknél a cégeknél. Ha valaki ezt is akarja csinálni, ez a rész is érdekli, akkor érdemes belépni mondjuk egy ilyen angyal szervezetbe, mint a HUM-ban, és használni minket arra, hogy ezekhez a csapatokhoz, ezekhez a startupokhoz könnyen hozzáférjen egy angyal. Mert ugye amit mi biztosítunk, az az, hogy mi föltúrjuk azért a magyar piacot, hogy ezek a startupok megjelenjenek, és rá lehessen látni, és lehessen Hányan vagytok most? Ez egy 50 fős most a tagságunk. Hány olyan szereplő van, aki korábban startupot csinált, tehát lényegében a technológiai szektorból jött és visszaforgatja a pénzét, és hány olyan, aki teljesen kívülről csak érdeklődik a téma iránt? Hát ez ilyen pontos statisztika nincs. Én azt mondanám, kisebbik fele az, aki startup alapítói múlttal rendelkezik. Tehát már többen vannak azok, akik kívülről érkezve érdeklődnek. Igen, akik vagy egy... És itt tényleg azt mondanám, hogy sokkal inkább az a lényeg, hogy legyen egy olyan vagyona, aminek tudatosan egy kis részét startupokba akarja fektetni, és egyébként még azt az izgalmat, azt az érdekességet is keresi, hogy ő maga hozza meg ezeket a befektetési döntéseket, akkor ez lehet egy multis karrier után valaki, aki ezt a vagyont összegyűjtötte, lehet egy jól menő KKV mostani vagy korábbi vezetője, tulajdonosa, aki már megfelelő mennyiségű cash-t összegyűjtött, amiből tud likviden dönteni és befektetni. Tehát, hogy ezek a emberek, akik belépnek hozzánk. Világos. Hát én remélem, hogy sok mindenkinek kedvet csináltunk. Intézménybefektetőknek majd szép lassan. Angyalbefektetőknek meg minél inkább. Ugye feladatunk, hogy akkor a hazai startup szféra további növekedéséhez a finanszírozási forrás is megteremtsük. Hát ez ilyen puzzleként vagy legónként lehet építkezve. Angyalbefektetők meggyőzésével, magántőke meggyőzésével, tőzsdei struktúrák építésével, és aztán remélem, hogy majd intézménybefektetők által kezelt vagyont is be lehet vonni ebbe a körbe. Én nagyon köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Köszönöm, Péter, hogy elmesélted a sztoritokat. Balázs, neked külön köszönöm, hogy intézményi befektetőként kitetted magad annak, hogy nyomás alá helyezzünk, hogy mikor lesz neked érdekes ez a szektor. Ez önmagában már progresszív hozzáállást tanúsít, és reméljük, hogy majd produkálunk olyan sikertörténeteket, hogy te fogsz kapkodni utánunk, hogy mikor lehet a következőbe befektetni. Köszönöm mindenkinek, hogy nézett, hallgatott minket, akik online követték a beszélgetéseinket, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy hallgassatok minket tovább a Spotify-on. Sziasztok! Hello, köszönjük! Köszönjük.